Évi? Hogy apa nem áll. De most komolyan majd. Hun lettet a tanácsonra? Micsoda? Tanácsontól hun lettet. Karácsonykor ja, otthon. Csinálod. Én otthon. Csinálsz magadnak pampuskát? Mit csinálsz majd? Pulyka mellett, sütve, töltött csirkét. Megtöltve. Nem hiszem. Ez töltött tápotta lesz. Megyek hozzád enni. Jó? Benézhetünk, Alexa? Nem mehetünk hozzá? 2-es, B-es, 3-as. De gyerekek, ha szívettétek, még értét, amit dúlatatott. Mi? Mert itt van, tudod, a hetemben van rendőrök, mert most is arra rátárnak. Még felém. Engem is megállítottak majd. Tégedet megállítottak már ilyen bűnök majd? Én még nem. Mi? Hát mindent. Hát te bűnöző Te vagy. tudsz biciklizni, Marita? Mi? Tudsz biciklizni? De anyjának, hogy koronákája, azt tud? Vedd csak le sapkádat, Marita. Milyen szép hajad van. Nem veszem. Vedd már le. Jó, beállítottam a hajamat? Én kedvem, én mutasd már meg a hajamat. Nem. Mutasd már meg. Kopasz. Kopasz, nem kopasz. Hagyj nézzem már meg akkor. Rendes jó. Ez befesteni szőkére, tudod? Kis Nem melírokat festettem. tenni, Vagy kis nő. zöldre. Zöldre miért nem festeted? Most csak le te is a sapkát, hogyha húzd le te is a sapkát. Jó van ez. Nem a Marita. Én Nincs kedvem. már. Honnan van a kabátod? Honnan van a kabátod? Vezető már még van régen. Az a sapka, az enyém volt a Marita. Nem. Elloptad tőlem. Nem volt a tiéd. Cheese, Ennyi cheese. Nem volt ilyen nőli tapta. Nem, az az enyém volt. Nem Beteg hiszem. elloptad tőlem, add vissza. Nincs már építem, akkor mindjárt nem bánom. Szeretlek. A fotózkodjunk már egyet, Marita. Nézd a kamerába. Nem. Cheese. Cheese. Mosolyogjál, Marita. De jó illatos vagy. Jó van már. Komolyan. Jó van, hogy kétálok. Jó nadrágot vettem? Jó. Köszi. Szia. Rosszul, keci. Sziasztok. Egy